Hello, everyone. Welcome to the fun part of the night, not really. I just wanted to say a couple of words before we come out with our little play. You already know the surprise because you were told before, right? All I want to say about it is that we prepared hard. And we're going to do a little play based on a poem that was written in 1950 that we still find very, very relevant today to our days. So we kind of made it into a play, and I just want to say prepare yourself. You might find it a little harsh, but let me prepare you with a couple of quotes, which are not scripture, but even though you're going to have some of the scripture up on the slide at the end of it to go with it. But the quotes are from Luther, the first one. It says, "The best way to drive out the devil, if he will not yield to texts of scripture, is to jeer and flout him, for he cannot bear scorn." And I'll just say another word from Thomas More. He says, "The devil, the proud spirit, cannot endure to be mocked." So I guess that's what we're going to do now. So enjoy the show. Thank you. Egyszer mit gondolt Lucifer? Rávette vén Belzebúbot, hogy hívjon gyűlést a pokolba, és minden ördög legyen ott. Hey, dude! Fent jártam az úgynevezett földön, és nagy bajt vettem észre, öreg. Terjed az evangélium, és megtérnek az emberek. Rádión ment szét a parancs, mert annál is ők az urak, s repül a sok démon gyorsan, csupán rendfenntartó maradt. Az elnöki székben Lucifer. Belzebúb az ügyvezető. Béliál a főtitkár. Apollyon meg a jegyző. Megnyitják a tanácskozást, természetesen ima nélkül, mert a földön is így szokás, így látták az emberektől. Lucifer, az elnök, a következőket előadja. Kedves barátaim! Köszönöm, hogy eljöttetek. Nagy megtiszteltetés. Szeretném üdvözölni a családokat is. Köszöntöm a chicagói családot. Örülök, hogy Torontóból is sokan itt vannak. Külön dicséretes a clevelandiek megjelenése. Szorványból is vannak. Azt pedig különösen értékelem, hogy az angyalok városában is. Mint tudjátok, a helyzet rendkívül súlyos. Már úgy is mondhatnám, sötét. Mint tudjátok, fönt, a földön, a názáreti és a gyűlölt Bibliája megtéríti az embereket. Még a papok is megtérnek. Bizony. Gyűlöltjeim, ha ez így marad, nagy bajba kerülünk. Ugye ezt nem akarjuk hagyni. Nem Értékelem a lelkesedéseteket,
Ezek csupán száraz szavak maradnak. Javaslatokat várok. Javaslatokat várok. Dörmög komoran az elnök, leinti a sokaságot, s javaslatokat kér tőlük. Apollion fejedelem jelentkezik szóra gyorsan. Körülte egész légiós, imít szaval hatalmasan. Vesztő voltam mindmáig. Ezután 100 fokra az leszek. A jámborok seregében írtó írásokat teszek. Ellenek csak minden hatóságot, csendőt, papot. Bibliázni nem lesz kell, aki ilyen leckét kapott. Béliál, az úri ördög, diplomatikusan szólal, ellene szól elődjének. Többre megyünk a szép szóval. Én úgymond nem verekedek. Inkább szép finoman szólok. Megmondom én az embereknek, ez komoly dolgok ezek. Biblia nem igaz. Mint a pap mond kissé terhes. Félig kell Krisztus követni, félig pedig engem! Ez a helyes! Ismerem én az embereket, amúgy is nagy képmutatók. Ezzel céltérek majd náluk, meglátjátok rövidesen. Antiochus Epiphanes ikertestvér került most sorra. Nem tudjuk mi, hol hiba, sensikről a Krisztus kell leadni. Nem csinált ezt a sok baj, hatalmas szeretetével annyi ember, mint magához. Megmondjuk ilyen világnak, nem Istenő, csak egy ember volt, meghalt, oda van, sorsra társult fel. A tagadás szelleme áradni belőlünk szerte! Nagy királyunk ezt a veszélyt visszaverte! Elémiás vállalkozott most, hogy ő majd beáll prófétának. Én hazudni fogod, mert azt elhiszi. Ahol hirdeti Krisztus, mindenütt megjelenek, ellenőrt leszek és zavarkozott a szívem. Szóval!